lennék, ha mondanám, hogy nem tör rám a gondolat, hogy lesz, amikor már csak úgy hallhatod majd a hangomat, ha felteszed a lemezem, hogy szóljon a rímek hegye. De ha hívni próbálnál, túl késő, nem lesz, aki felvegye. Így egy kicsit megkésve, itt hagyom most emlékben mindazt, ami ennek kapcsán szivárgott az elmémbe. Elvégre már olyan régen belopták a fülembe, hogy gondosan pakolgassam a szavakat az ütemre. Létezésem értéke és elmúlásom rémképe beolvadt a zenémbe. De lehet, hogy nem kéne. Mert miért ne? Kit érdekel, minek mi a mértéke? Úgyis por és hamu lesz mindegyikünk a végére. Ha szerencsém van, esetleg még azt a kort is megérem, hogy földi létem drágabb összefüggéseit megértsem. És ezt soha nem kérem, de mindig reméltem, hogy tovább él az emlékem a barátaim lelkében. Emlékezz rám, mikor fúj a szél, emlékezz, mikor minden véget ér. Nézd rám, fogd meg a kezem, szorítsd meg bátran, míg lehúnyom a szemem. Emlékezz, mennyire szerettél, mennyire fájt, mikor elmentél. Nézd rám, fogd meg a kezem, szorítsd meg bátran, míg lehúnyom a szemem. Emlékem majd így hagy nyomod, ha véget ér az életem. De pont azért, hogy te is érts, az én emlékem éltetem. Bár bánatomban egyedül sokszor eltöprengtem rajta, de tükörben az életem, vagy most a látszat eltakarja. Vajon számít-e rám valaki? Vajon lesz, akinek hiányzok? Vajon szeretnek majd akkor is, ha néha én is hibázok? Az időtávlatából majd egyszer jussak azért eszedbe. Remélem, hogy te is örülsz az emlékemen merengve. Nevemre már nem emlékszel, egy ismeretlen folcsupán, csak elmosolyodsz rajta, hogy én néztem rád oly bután. Lehet, hogy nem szerettél, de bár én lennék az egyetlen, kinek emléke megmarad, hiszen ezért mindent megtettem, most kettesben csak én meg te, a zenész és a hallgató.